köszöntünk benneteket. Hogy érzitek magatokat? Jó, na jó, emeljük fel az egyik kezünket, jó magasra is rázzuk le, hát látom. Másik kezünket. Egyik lábunkat rázzuk le. Másik lábunkat is. Kicsit bemelegedünk, jó? És akkor fussunk így magunk alatt. És milyen hangosan tudunk tapsolni? Na figyelj! Reggelt kívánunk mindenkinek! Ki az, aki ma nagyon korán kelt? Na jó van, akkor fölébredünk, aki nagyon korán kelt, meg aki későn azzal is. A Klárisok zenekar mesekoncertjét hallottátok, vagy halljátok mindjárt. Hogyha fölnézünk az égre, segítsetek nekem, milyen égitesteket ismertek? Mi az, ami világít nekünk? Nap? Hold, bizony, bizony, hogy ilyen gyönyörű napsütéses időnk maradjon, felhozzuk a napot az égre, tegyük magunk elé a kezeinket, és picike kis napocskákat fogunk csinálni. És egyre magasabbra fogjuk emelni azokat a napocskákat. Kacsalábon forgó gyémánt palota. Abban laktak a szépségesen szép aranyhajú tündérlányok,
Olyan szépek voltak, hogy a napra lehetett nézni, de rájuk nem. Segítségre lesz szüksége. Csináljuk meg ezt a gyémántpalotát. Kinek van kedve gyémántpalotának lenni, az jöjjön ide. Itt van egy gyémántpalota, gyertek, gyertek, és gyémántpalotának. Képzeljétek el, hogy az égig is elérnek a gyémántpalota tornyai. Mutassuk, hogy hogy érnek el az égig. Bizony, bizony, hadd látom. Na és segítsetek! Vannak annak a palotának, hogy tudok átbújni rajta. Magos a rúta, a fal, ága elág az ég. Sajem sárhaja, magyar Ilona, haján felül gyöngy koszorúja gyöngy, míg a tenger. Na figyelj, cifra palota! Cifra palota, zöld az ablaka, gyere ki, de tuba rózsa, bármi jóla. Kicsi vagyok én, majd megnövök én, eszemőre vagy kettőre, nagylány leszek én. Nagy tapsot megérdemel a gyémánt palota. Na képzeljétek, ebben a palotában laktak a tündérlányok. Kinek van kedvem a tündérlánynak lenni? Na gyertek akkor ide, sorakozzatok mellém, apa, anya felé fogunk így fordulni, hogy jól lássanak minket. Na elhatározták a tündérlányok, hogy olyan csinosak lesznek, hogyha arra járnának a palota fele a bátor legények, akkor nyomban beléjük szeressenek. De előtte még meg kell, hogy tisztálkodjunk, mielőtt felöltözünk. Mit mossunk meg, hogy tiszták legyünk? Fogat. Hát, mivel mosunk fogat, akkor mossuk meg a fogunkat, jó? Mit mossunk meg még? Arcunkat. Mossunk arcot is. Na, mit mossunk meg még? Kezünket is. Szerintem mossuk meg gyorsan a lábunkat is. Másik lábunkat. Pocakunkat is. Hátunkat is. Mossunk haját is, hogy illatos legyen. Na és figyelj, azt fogjuk énekelni. Segítsetek majd nekem. Fehér liliom szár, ugorj a Dunába, támadsz meg oldalad, két arany pálcával, meg is mosakodjál, meg is fésülködjél, valakinek kötényében törülközzél. Na megtanuljuk, éneklek egy sort, és utána ti jöttök jó hangosan, jó? Hogy ott a túlparton is hallják. Figyelj! Fehér liliom szár, ugorj a Dunába! Fehér liliom szár, ugorj a Dunába! Támaszd meg oldalad két arany pálcába! Meg is mosakodjál, meg is fésülködjél! Tényében meg is törülközzél. Na repülünk, tündérlányok, gyertek utána! Fehér liliom szár, sen jogolja a Dunába, sen jogolja a Dunába.
kétfejű sárkány hirtelen hatalmas vihar támasztott, lecsapott, és elragadta magával a szépséges tündérlányokat. Abban a szempillantásban az egész világ sötétségbe borult. Mit csinálunk, amikor félünk? Szoktatok visítani? Igen? Na figyelj, hármat számolok, és egy jó nagyot csikoltunk. Egy, kettő, három. Na de nem látunk semmit az orrunkig, se látunk, befogjuk a szemünket. Nyere volt ezeket a szép tündérlányokat, a napocska eltűnt az égről. Tudunk el egy dalt, amiben lehet, hogy vissza tudjuk hozni a napocskát? Ismertek olyat? Na melyik az? Süsfálnap? Na ki ismeri jó magasra a kezeket? Akkor segítsetek énekelni. Először a combunkon a tempóját üssük, jó? Süsd ki kopasz kert alá, bújj be hideg föld alá. Süsd fel, Isten napocskája. Süsd fel nap, fényes nap, kertek alatt a rudaim megfagynak. Süsd fel nap, fényes nap, kertek alatt a rudaim megfagynak. És tapsolunk! Nyisd ki Isten kis kapudat, hadd lássam meg szép napodat. Terítsd alá köpönyeget, adjon Isten jó meleget. Kis kapudat, hadd lássam meg szép napodat, terítsd alá köpönyeget, adjon Isten jó meleget. Nyisd ki Isten kis kapudat, hadd lássam meg szép napodat, terítsd alá köpönyeget, adjon Isten jó meleget. Ha! Nagyon szépen énekeltetek, egy nagy tapsot megérdemeltek. De képzeljétek el,